Sziasztok! Hármas kapcsolati kivétést csinálok. Nagyon régen volt, tényleg nem is emlékszem mikor, úgyhogy megnézzük azokat, akik ilyen jelenleg többes kapcsolódásban vannak, ami azt jelenti, hogy az én értelmezésemben van egy pár, akik a mindennapjaikat együtt élik, és van egy másik pár, akik energetikailag kapcsolatban vannak, de nem töltik együtt a mindennapjaikat életvitelszerűen, mert lehet, hogy munkahelyen igen, de egyébként életvitelszerűen nem. És attól hármas, hogy a két párban a középső személy az ugyanaz, aki jelen esetben lehet férfi is és nő is, és akkor most nem tervezem, hogy külön a női középső személyre készítek. Ez hosszú idő, nagyon hosszú egy ilyet megcsinálni nekem, úgyhogy ezt most az nem fér bele. Na, akkor kezdjünk is hozzá. Vasárnap éjfélig még működik az 50%-os Black Friday kedvezmény, ne felejtsétek el, kérlek. Most tudtok ilyen nagyon kedvező lehetőséggel élni, aztán utána hát érdekes dolgok jönnek. No, akkor megnézzük azt a párt, akik jelenleg együtt élnek, hogy mit lehet tudni az ő kapcsolatukról. Mit lehet tudni az ő kapcsolatukról? Hogy van az együtt élő párnak a helyzete, mit tudhatunk róla? Úgy látszik, hogy ebben a kapcsolatban már nem nagyon működik a kémia, nem nagyon vannak közös vágyaik, céljaik. Ami összetartja őket, az lehet, hogy a közös vagyon, lehet, hogy a család, ha van közös gyermek például, vagy akár a közös társadalmi közeg, ami összetarthatja őket. Bármint úgy értem, hogy ugyanabból a rétegből származnak, ismerik, vagyis ugyanúgy élik meg a mindennapokat. Tehát valami ilyesmi lehet, ami ott van közösként, a kettejük között. Viszont az látszik, hogy ennek például ez a közös társadalmi közeg, vagy bármi, ami így összetartotta eddig őket, az kezd meginogni. Az én véleményem szerint itt elbizonytalanodik egyik vagy mindkét fél abból a szempontból, hogy mennyire tartsuk magunkat a múlthoz. Nos, lássuk itt, mit tudhatunk meg a veszteségről, milyen veszteségek vannak még itt a háttérben. Hová fejlődnek itt a dolgok? Jaj. Igen, úgy tűnik, hogy itt nem csak a vágyak tekintetében vannak úgymond megüresedések, hanem nagy valószínűséggel itt már nem tartják tiszteletben sem azt, amit egymásnak ígértek valaha, és mivel nem tartják tiszteletben, tehát magyarán mondva hazudnak, és újra más csinálnak, mint amit ők elvárnának. Ezért ott van bennük a félelem, a félsz is, hogy mi van, hogyha a másik hazudik, mi van, hogyha hazudik a pénzről, mi van, hogyha hazudik a dolgokról. Tehát itt felütötte fejét nagy mértékben a kétségbevonás, hogy mi történik, miről nem beszél a másik, mi van a háttérben. Tehát itt nem csak a vágyak szűntek meg, hanem a bizalomnak. Hát
legfeljebb a csírái még ott vannak, de hát egyébként én nem gondolnám, hogy nagy lenne a bizalom kettejük között. Megnézzük a bírót. Még a hétköznapi dolgok tekintetében sincs meg bennük már a bizalom. Tehát itt azt érzékelem, hogy itt nem csak az adott szó, meg a betartom a szavamat, a tekintetben, tehát így a pénz az arra utal, hogy a mindennapi megélhetéssel kapcsolatos, a mindennapi szokásokkal összefüggő dolgok tekintetében sincs meg közöttük a bizalom. És itt a bíróra ugye rákérdeztem, hogy mi az itt a bizonytalanság. Itt olyan, mintha azt élnék meg, hogy eltávolítja őket az élet egymástól, azzal is eltávolíthatja, hogy bizony másképp kell élni a mindennapokat, mint ahogy eddig. Ez jelenthet azt, hogy például egyik vagy másiknak olyan munkája lett, ami erre készteti őket, de bármilyen más ilyen külső körülmény megváltozása miatt arra kényszerültek, vagy az tűnt megfelelő döntésnek, hogy megváltoztassák a korábbi szokásait. Például, hogyha régebben együtt mentek, vagy együtt vitték a gyerekeket dolgozni, vagy iskolába, akkor ez most már nem így van. Vagy ha régebben megtehették azt, hogy mondjuk az apa vitte a gyerekeket az iskolába, és megváltozott a munkakörülménye, munkahelye, és most már nem tudja ezt bevállalni, és ezentúl az anyának kell vinni. Tehát, hogy így ilyesmire gondolok, de ez egészen más, vagy ha bejött az egyiknek ilyen éjszakás műszak, és akkor ezzel felborult az eddigi menetrend, tehát itt bármi ilyesmi szóba jöhet az ő életükben. Tehát úgy gondolom, hogy itt nagyon is megváltozott, és akkor innentől kezdve, ha így megváltozott az egész életszervezésük, akkor persze, hogy még nagyobb a bizonytalanság, hiszen egy komfortzónát kihúzott alóluk az élet. Tehát egy megszokást. Ugye a komfortzóna az egyenlő a megszokásokkal, a szokásainkkal, és azt kihúzza. És hogyha mondjuk nekik már nincs dolguk egymással, de nem tudják úgy megoldani a végső feladatot, ami egymással dolguk lenne, akkor ilyen módon kényszerít rá bennünket az élet arra, hogy csináljunk már valamit. Tehát, hogy a rugalmasságot tanulni, például azt csak így tudja elérni az élet, hogyha állandóan változtat a körülményeken, míg aztán kénytelenek leszünk hozzászokni, hogy akkor már ez is megváltozott, meg az is, meg amaz is. No, miután megnéztük őket, megnézzük a másik kapcsolódást, hogy azok hogy állnak, hogy náluk hogy működnek a dolgok, hogy áll az a kapcsolat, mit tudhatunk meg erről a kapcsolatról, a másikról, ahol nem élnek együtt. Viszont ott történnek valami dolgok. Energetikailag mindenképpen. Az látszik kapásból, hogy nem túl gyakran tudnak találkozni. Nem biztos, hogy ha találkoznak is olyan módon történik, ahogy szeretnék, mert itt nagyon erősek a vágyak és a remények, arra is erősek, hogy ők egy közös otthont hozzanak létre, érdekes. A közös otthon iránti vágyuk az nagyon felerősödött, viszont olyan, mintha a félelmeik viszont csökkennének, mert nézzük meg, hogy mi az a félelem, ami csökken, vagy féltékenység, tehát a féltékenységre kérek szépen. Lehetséges, hogy a középső személyben
Csökken a félelem attól, hogy nem tudnak eleget találkozni, és olyan, mintha ő itt most lehetőségeket látna arra, hogy hogy változnak tekintetben a dolgok. Tehát, mint mondtam, az látszott, hogy ők nem nagyon találkoznak mostanában, de mintha ebben nagy változás történne. Na, nézzük még itt a veszteséget. A veszteség, hogy mi az. Itt én úgy látom, hogy az, hogy ők nem tudtak találkozni, vagy nem tudnak még mindig, az megint csak az égieknek a közbelépésének az eredménye. Mint ahogy az előbb is láttuk, hogy ott is változtatják a körülményeket, itt is úgy látom, hogy azok szóltak közbe, hogy a különvállás, amit így ez a pár megélt eddig, az kiderüljön esetleg, hogy erősödik-e a kettejük között a vágy és a szenvedély, vagy gyöngül, vagy elhalványul. Tehát, hogy itt ilyen célja is lehetett ennek az egésznek, hogy mármint az égiek részéről, hogy kiderüljön, hogy hogyan élik meg. Mert ugye az egy dolog, hogy megszületünk olyan tervekkel, hogy majd nekünk ezt meg azt kell csinálni, egymással ilyen meg olyan dolgunk lesz, de hogy azt emberként is így éljük-e meg, azt hát különböző tesztekkel tudják a föntiek meglátni, hogy tényleg úgy gondolkodunk el, hogy az annak idején betervezve lett, és például ez egy ilyen teszt. Mert hogy ugye, mint ahogy mondtam, itt ezekből teljesen az látszik, hogy ők vágyak, remények szintjén is egy közös otthonra vágynak, egy közös életre vágynak, és ennek, hát ehhez mérten ők változnak, nagy változás történik. Ahogy a másik kapcsolatban is, az látszott, hogy ott a bemerevedést, egyfajta rugalmasság kényszerre hatja át, itt viszont egyértelműen a változás érzékelhető, és amennyiben ugye a középső személy mind a kettőben ott van, leginkább úgy látom, hogy neki vagy rá vonatkozik ez a rugalmasabb hozzáállás a dolgokhoz, azért van mindkét irányból ez a nagyon erős mozduljál már meg energia. Tehát, hogy ne légy olyan begyöpösödött energia, és mindkettő ugye föntiek irányítják különböző módokon. Az egyik az, amikor a külső körülmények változnak, a másik meg esetleg az, amikor belülről is történik ilyen ösztökélés. Nos, megnézzük akkor, hogy egyébként hogyan gondolkodnak egymásról a párok, az együtt élő párnak a egymás iránti gondolataira vagyunk kíváncsi. A kettőt kérnék szépen. Először a társ, az együtt élő társ hogyan gondolkodik a középső személyről. És a középső személy hogyan gondolkodik a társáról, akivel együtt él. A társ egyértelműen azt éli meg, hogy a középső személy nem tartja semmilyen ígéretét, semmiben nem lehet rá számítani, lehet, hogy állandóan a munkára hivatkozik, lehet, hogy tényleg ilyen eltávolodást érzékel kettejük között. Na, nézzük itt a levelet, hogy erről mit tudhatunk meg. És a katonatisztre is kérek.
én itt, ugye ez itt kijött, nem azt érzékelem, hogy itt azt gondolja, hogy azt gondolja, hogy a középső személy, akivel őt megcsalja, ott, ott nagyon erős a szenvedély, illetve hogy azért van ez a hátatfordítás, mert hogy van neki ilyen titkos kapcsolata, ahol nagyon erősen éli meg a szenvedélyt. Ugye az előbb láttuk, hogy nincs közöttük már ilyen testi kapcsolódás, vagy hát nagyon keves, ha van is, szinte az lehetetlennek érzi, hogy az elég legyen neki, és itt azt látja, vagy úgy nyilvánul meg a gondolataiban, hogy biztos van, ahol ezt megéli, és még az is látszik, hogy ő arra is gondol, hogy elhagyni készül őt. Tehát vele szemben annyira megváltozott a magatartása, a gondolkodása, az egész viselkedés, minden a középső személynek, hogy elhagyni készül. Miközben a középső személy úgy gondol a társára, hogy hát finom legyek, akkor azt mondom, hogy kész van agyilag. És akkor ilyen nagyon finoman mondtam. Na de akkor megnézzük itt a betegséget, hogy miért gondolja azt, hogy a társa az egy kicsit meg van borulva. Igen, és a lelkészre is kérek. Olyan nekem ez, mintha állandóan a családdal, a pénzzel riogatná, azzal tartaná sakban, és közben pedig minden, ami történik, abba nehézségeket, akadályokat magyaráz bele, ami régen esetleg működött, az most a középső személy gondolkodása szerint a társa, az belekölt, az úgy nem jó, azt másképp kell, vagy másképp csináljuk, vagy miért csináljuk másképp, szóval, hogy így ez a tipikusan, ha van sapka, az a baj, ha nincs sapka valakin, meg az a baj, tehát, hogy így azt érzékelem itt, hogy a középső személy úgy látja, hogy teljesen lényegtelen, hogy ő mit csinál. A lényeg az, hogy nem jó, amit csinál a társának, és mindeközben pedig láthatóan a pénzre fókuszál, és láthatóan őt befelé fordulásra készteti, de sokkal inkább én itt azt gondolom, hogy talán ő imádkozik azért, hogy valami megoldás szülessen. És ha mondjuk ilyen személy nézi, itt közöttünk, akkor most azra biztatom, hogy így imádkozzon, hogy csak az, hogy valami megoldás. Nem kell nekünk megmondani, hogy milyen megoldás. Nem tudjuk mi az, hogy mi az isteni akarat, és nem tudjuk mi az, hogy mi a legjobb nekünk. Ha például itt a rugalmasság azért fontos a középső személynek, mert hogy ő alapvetően egy ilyen halaktípusú ember, akiben rengeteg a félelem, aki az ilyen nagy lépésektől, főleg a lelki viszonylatban nagy lépésektől fél, hogy hogyan éli meg, akkor ő neki valószínűleg az égiek olyan támogatást fognak adni, ami ahhoz kell, hogy őt megerősítsék lelkileg. Tehát azért mondom, hogy nagyon nem lehet tudni, de ez csak ugye a halakra érvényes, tehát a halak dominanciával rendelkező emberre, és ez nagyon-nagyon, tehát nem csak a napot jelenti, hogy a halakban van a napja, mert például ő teljesen lehet más is, hanem másképp kell értelmezni, de a lényeg az, hogy nála ez így nyilvánulhat meg, hogy ő neki bátorságot adnak. A másiknak meg úgy alakítják a környezetét,
hogy ők például, ha nekik együtt kell maradni, akkor hogy együtt tudjanak maradni. Tehát azért mondom, hogy így a általános tanácsként, meg egyébként személyesként is ezt javasolnám, hogy mindenki csak azt, hogy segítsenek úgy intézni az életet, a dolgokat, ahogy az isteni tervhez igazodik, és akkor ebben benne van is, hogy legyen meg a te akaratod, Uram, mert itt ez a lényeg, hogy mi mehetünk szembe az isteni akarattal, csak akkor nem fog működni semmi. És ha meg azt mondjuk, hogy legyen meg az ő akarata, akkor meg azt kérjük, hogy akkor történjen úgy minden, ahogy kell, hát legfeljebb mi történhet, meghalok. Ez a legvégső, de hát nem ezt fogják, mert általában olyat csinálnak, amit kibírunk, csak pillanatnyilag mi félünk tőle. Vagy hát általában félünk. Szóval ez volt akik együtt élnek, az ő gondolatviláguk egymás iránt, és megnézzük akkor a másikat, hogy a másik párnál ők hogyan gondolkodnak egymásról. Hogyan gondolkodnak kettőt kérek itt is. Először a középső személy, hogy gondol a harmadik személyre? Milyen gondolatai vannak? És a harmadik személy, hogy gondol a középsőre? No, hát láthatóan a középső személy úgy érzi, hogy itt kettejük között ezt a kommunikáció, az nagyon pestítő, nagyon is szereti ezt, ahogyan ők esetleg egymással nem civakodnak, hanem ahogy csipkelődnek, ahogyan ők ilyen nagyon örömteli érzést érzek, tehát ilyen nagyon jó érzést érzek most, ahogyan ezt ő megéli ezt a kommunikációt, és itt most tényleg ilyen tüzesnek, ilyen szenvedélyesnek is gondolhatjuk, fűszerezve például ilyen kétértelmű megjegyzésekkel, ami kifejezetten élvezetessé teszi a számára. És akkor megnézzük, hogy akkor mit jelent itt az üzenet. Mit jelent az üzenet? És a szerencsétlenségre is kérek. Amint mondtam, itt látható például, hogy itt ők egymásra néznek. A másiknál, ha emlékeztek rá, vagy ha visszatekertek, úgyis jó, ők teljesen más irányba néztek a másik párnál, itt viszont ők egymást néznek, egy sorba jöttek ki, ők nagyon egy hullámhosszon vannak, legalábbis a középső személy gondolata szerint, és nagyon is vágyik, nagyon is ott van a vágy közöttük, a testi szinten is, és talán a múltbeli nehézségeket ők olyan, mintha le tudták volna győzni, vagy időnként legyőzik, vagy pontosan ez a kommunikáció az, ami segíti őket abban, hogy ezen a múltbeli nem biztos, hogy őszinte megnyilvánulásokat azt most áthidalják és legyőzik, és egy kicsit olyan, mintha őszintébbek és nyitottabbak tudnának lenni egymás felé, vagy legalábbis ő így gondolja, hogy ezzel a harmadik személlyel ilyen az ő életük, vagy az ilyen a kapcsolódásuk. Na és a harmadik személy ebben a hármas kapcsolatban, hát ő úgy gondolja a középső személyről, hogy ő nagyon vágyik arra, hogy ő mélyen lélekből kapcsolódjon. Nagyon szeretné azt, hogy ő megélhesse a mély lelki
kapcsolódás érzését. Na és akkor őt kérünk a lelkészre. És a reményre is kérek. Miközben ugye ezt így nagyon pozitívan látja a középső személyt, vagy érzékeli, azért az is látszik, hogy ő a harmadik személyben ott vannak azok a gondolatok is, amelyek, hát mondjuk így, hogy félelemként feljönnek benne, hogy mi van, hogyha nem jön, vagy nem lesz köztük új kezdet, vagy ha lesz is új kezdet, akkor az is ilyen sok fájdalommal jár, illetve hogyha a középső személy nem tudja túllépni, meghaladni a házasságával összefüggő akadályoztató gondolkodását, tehát hogy azokat a tapasztalatait, amit ő a meglévő házasságában szerzett, azokon nem tud túllépni, ugyanis azok korlátozhatják a középső személyt abban, hogy a másik kapcsolat az képes egy teljesen másra. Tehát, hogy amit már korábban ez egyik videóban már mondtam, hogy nagyon gyakran az történik, hogy a másik személynek azt mondjuk, hogy mi az, hogy nem tudja elfogadni a jót, hát miért ilyen, hogy nem akarja magának, hogy jobb legyen az élete. Ennek a hátterében ugye az van, hogy ő nem tudja azt, hogy ő neki jobb lenne az élete. Egész egyszerűen nincs rá mintája, nem látott maga körül olyat, akinél ez működött volna, ezért nem is tudja elképzelni, hogy van ilyen. Tehát az a hasonlattal élnék, hogy aki egész életében a föld alatt él, az el sem tudja képzelni, ha nem mondják neki, hogy van egy fönti világ, ahol süt a nap és madarak vannak. És még ha mondják is, hogy vannak fönt egy világ, hogy süt a nap és madarak vannak, de ő soha nem látta, akkor legfeljebb olyannak képzeli a napsütést, mint mondjuk az alsó világban azt a kis szerény fényt árasztó valamit, amivel világítanak az alsó világokban, tehát mint egy pincében. Tehát amikor lemegyünk a pincében, ott van egy fény, és ha nem tudjuk, hogy kint hogy süt a nap, akkor azt hiszük, hogy kint is sötét van. Tehát valahogy így képzeljétek el azt, hogy az ilyen típusú emberek, akikre ezt mondjuk, hogy ő nem akarja a boldogságot, meg nem akarja a jót, hát azért nem, mert hogy így éli meg. És őt ezért nem lehet hibáztatni, csak az előbb ugye már mondtam, hogy az égiek tesztelik őt, hogy mire jutott, pont ezért, mert hogy mennyire képes például így a pincéből azt mondani, hogy akkor én kimegyek és megnézem, hogy tényleg milyen az a nap, vagy azt mondja inkább, hogy hát jó, nekem itt a pince sötétje, és azt mondják, hogy van nap, de én nem vagyok olyan, hogy kimenjek, és inkább elfogadom ezt a sötét világot. Tehát, hogy ez a lényeg benne, és ugye az előbb, amit példaként mondtam, érdekes most az a halak analógia, hogy ő mennyire fél, az pedig az ő természetétől függ. Tehát, hogy ez így nagyon-nagyon különbözően éljük meg, és itt is ez látszik, hogy a harmadik személy úgy gondolja, hogy bizonytalan, hogy a középső személy ezt hogyan látja. És akkor itt megint visszautalok arra, hogy az elején azt mondtam, vagy az első kérdésnél, hogy a középső személynek érzem én azt, hogy az ő rugalmasságát tesztelik a föntiek,
Hát ezért, amit itt most látunk, ezért tesztelik, hogy ő neki ehhez őrült nagy rugalmasságra és változékonyságra van szüksége, ahhoz, hogy ő ezt a nagy lépést, hogy én a sötétségből kimegyek a fényre, akkor azt én így megmerjem tenni. Ja, tudom már, volt egy olyan videó, hogy pontosan, hogy az árnyékban éli az életét, amit nem mond el, egy mit nem mond el videóban, hogy árnyékban éli az életét, és mikor meglátja a fényt, akkor hunyorog. Na, az majd a következő szakasz lesz. Tehát, hogy itt van az, hogy ő a középső személy látja ennek a harmadik személynek a különbözőségét, de egyelőre ebben a hunyorgó időszakában van, hogy fél attól, hogy ez őt elvakítja, hogy nem jól lát, hogy déli bábot lát, hogy ábrántot lát, és nem az igazat látja. Tehát azért ehhez rengeteg idő kell, amíg ő hozzászokik a szeme, az agya ahhoz a valósághoz, amit ő lát maga előtt. Bocsánat, vagyis hát nem kérek bocsánatot, mert ezért csinálom a videókat, hogy értsük meg, hogy mik vannak a háttérben, mert hogy enélkül csak egy olyan üres jóslás, ami 5 perc múlva megváltozik, olyan lenne. Viszont ha értjük, hogy mitől változik meg, akkor onnantól kezdve mi magunk is tudunk rugalmasan alkalmazkodni, és a következő évtizedek erről fognak szólni, hogy képesek vagyunk-e rugalmasan változni, és úgy alakítani a dolgokat, hogy leginkább az égi energiák befogadása irányába változtatjuk magunkat, és nem a sötét oldalnak a kiszolgáltatva éljük az életünket, beleértve a harácsolástól kezdve az irítséget és a gonoszságot is, ami minden bajnak az okozója, amikor a másiknak a dolgaira vágyunk. Ugye itt akkor megint a 10 parancsolathoz is kapcsolódhatok, tehát hogy az a sötét oldalnak az energiája, és ez rajtunk fog múlni, hogy mennyire tudunk így rugalmasan ellenállni ezeknek a dolgoknak. Ezért is beszélek erről, mert ez nagyon-nagyon fontos lesz. Na, akkor megnézzük, hogy hogyan éreznek ők egymás iránt. Először, akik együtt élnek, kettőt kérnék szépen erre is. A társ, mit érez a társ a középső személy iránt, és a középső személy a társ iránt. Hát a társ, úgy látom, hogy ő a ragaszkodó. Ő nagyon mélyen, tehát, na és akkor itt most azt mondtam, hogy rugalmasnak kell lenni, mert a jövő erről szól, itt viszont azt látom, hogy ő be van merevedve abba, hogyha mi mondjuk összeházasodtunk, akkor ott azt csak a ásókapa választja el, és nincsen ebben semmilyen változás, és akármilyen nehézség van is, és akárhogy változik az élet, mi akkor is úgy maradunk, és közben gyűlölködünk, és közben utálom a másikat, és közben hazudok neki. Na lát, ez a sötét oldal. Ez egyértelműen a sötét oldal, mert a hazugság, az irítség, az utálom, a gonosz vagyok a másikkal, a nem tudom megérteni, és én elfogadom azt is, hogy például a középső személynek esetleg vannak rossz szokásai, akár alkoholizmus vagy más is, de az a szekér elment, amikor ezt ő visszafordíthatta volna, hiszen biztosan nem így született a középső személy, és most meg emiatt bünteti, mert hogy ő annak idején nem tudta megállítani. És itt ezt érzékelem, hogy bármi áron tartsuk meg a szokásokat. Tehát ezt a nagyon-nagyon durva dolgot, és nem az a baj, hogy bármi áron tartsuk meg a szokásokat, mert azzal semmi baj nincsen, hanem hogy milyen áron tartsuk meg. Tehát, hogy én azzal a mondással, hogy a cél szentesíti az eszközt, azért nem értek egyet, mert mondom, hogy az mindig
a teremtővel ellentétes oldalnak a hatását erősíti, vagy azoknak az befolyását erősíti, ugyanis ők adnak nekünk olyan eszközöket, hogy akkor elérjük a céljainkat, illetve, hogy amikor a cél mindennek előtt van, akkor az a bizony a teremtő előtt is van. És én nekem ezzel van csak bajom, hogy a teremtő elé nem helyezünk senkit, és semmit. Na nézzük akkor a lelkészt. És az örvendezést. Nagyon fél attól, hogy az anyagiak, az életük minősége, az anyagi minősége, az hogyan fog változni, és azt is úgy látom, hogy ő imádkozik, hogy visszarendezze a dolgokat. Imádkozik azért, hogy itt rendbe jöjjenek a dolgok, ahogyan ő gondolja. És mivel megint azt mondom, hogy az eszköz és a cél, itt az anyagiak, látható, hogy itt nincsen érzelem, itt nincsen semmi hit. Tehát az ő részéről eddig még ez ilyen érzelem így nem jött ki. Tehát itt most is azt érzékelem, hogy a középső személy bár úgy érzi, hogy ő már nem érez iránta valódi mély érzéseket, tehát hogy érzelmileg eltávolodott tőle, mégis érzéseket mutat. Tehát nem azt mondja, hogy nincs, nem azt mondja, hogy utálom, nem azt mondja, hogy a pénzét szeretem, hanem hogy az érzelmeim eltávolodtak. És így nagyon nagy a különbség. Na nézzük a katonatisztet. És a szerelmet is. Hát lehetséges, hogy itt, ha ugye vannak gyermekek, akkor a gyermekekhez való viszony az, ami még itt összetartja, illetve ami miatt még ott van az az érzés, amiről az előbb beszéltem, tehát hogy van itt érzés, bár eltávolodtak, mert valószínűleg a közös gyermek miatt ő a gyermekei anyjára tekint rá, és ezért ő hajlandó például a harmadik szemét is hátrébb sorolni, hajlandó azt mondjuk kicsit kevésbé figyelembe venni, ugyanakkor pontosan emiatt az érzelmi eltávolodás miatt van neki szüksége a harmadik személyre, akivel viszont képes megélni azt a szenvedélyt, ami benne van, amit ő még várna ettől a társtól, de hát nyilvánvalóan nem kapja meg. És itt én arra hívnám fel a figyelmet itt az érzéseknél, amit mondtam, hogy nem mindegy, hogy milyen áron tartjuk egybe a családot. Nem mindegy, hogy a zsarolással, a manipulációval. Az nem a teremtő tiszta fényéhez vezet bennünket, hanem a gonoszság vizéhez, ami meg egyenes út a pokolba. Mindegy, hogy ezt ki hogyan értelmezi, ezt lehet úgy is értelmezni, ezt a pokol kifejezést, ugyanúgy, mint hogy a teremtő helyett az univerzumot mondom, a pokol helyett meg lehet azt mondani, hogy az emberi sötétségbe és a mély gonoszságba a vezető út, ezt bár ilyen módon is lehet értelmezni. A lényeg az, hogy nem a tiszt és a szépség felé, és ugyanezt tanítjuk meg a gyermekünknek is, mert hogy ő ezt fogja érezni rajtunk. Na, akkor
megyünk tovább, és megnézzük a másik kapcsolódást, hogy ők mit éreznek egymás iránt, mit lehet tudni az ő kapcsolatukról, és én javaslom nektek azt, hogy ezt több részletben nézzétek meg vagy többszöri alkalommal ezt a videót, mert tudom, hogy egyszerre sok, viszont én igyekszek sok mindent átadni, ami hasznos lehet, és ezért javaslom, hogy többször is nézzétek meg. Na lássuk akkor, hogy a harmadik félrel való kapcsolat, az hogyan érzik, mit éreznek egymás iránt, kettőt, és a középső személy mit érez a harmadik fél iránt, és a harmadik személy a középső személy iránt. Hát itt nyilvánvaló, hogy a harmadik személy az jobban, vagy nagyobb szerelmet él meg, viszont az is látszik, hogy a középső személy meg hiányolja nagyon ezt a harmadik személyt, üresnek érzi nélküle az életét, tehát azért ez is egy nagyon mély érzelmi kötelékről beszél. Na nézzük az özvegyasszonyt, hogy mit tudhatunk meg. És a kevés pénzt. El is gondolkodik ezen egyébként, hogy miért érzi ezt az ürességet a másik nélkül, és arra jött rá így a középső személy, hogy ami már az előbb is, vagy a legelején kijött, hogy ők hiányzik az, hogy ő vele meg tudja osztani az életét, hiányzik amire ő vágyik, hogy ő neki társa legyen. És itt a társ nagyon fontos, akivel megbeszéli a dolgokat. Hiányzik az, ahogyan vele akár jókat lehet így úgymond játszani, de hogy ilyen játékosan lehet élni az életet, az ő szokásaik, az ahogyan együtt szoktak lenni, az nagyon-nagyon hiányolja a saját életéből, és itt nincsen direktbe utalás arra, hogy milyen mélyen érez, de mégis azt látjuk, hogy azért itt vannak érzések a háttérben. A középső személynél, és akkor a harmadik félnél ugye azt mondtam, hogy nála egyértelmű az érzelmek, de akkor kérünk a szerelemre. És a szerencsére is kérek. Lehetséges, hogy úgy éli meg ezt a mély érzéseket, hogy nem mutatja ki, mert fél attól, hogyha ezt így nyíltan a másiknak a tudomására hozná, akkor az megijeszteni, vagy legalábbis még jobban távol tartaná attól, ahogyan most ugye távolság van közöttük, de láthatóan itt mindkét részről érzelmek vannak, és itt nem érzékelem a hazugságot, talán láttátok, hogy itt nem is nagyon jött ki ezen az oldalon, és itt ez nagyon lényeges, hogy nem nagyon, nincs ilyen, hogy itt veszekednek, itt nincsen hazugság, és az egész életben ez az egyetlen lényeges, hogy hogyan tudunk úgy élni bármilyen kapcsolatban, munkahelyen, rokonságban, hogy mi a jót éljük meg. És akkor itt nagyon sokan a boldogságra meg az örömre helyezik a hangsúlyt, és sokan azt hiszik, hogy a boldogság meg az öröm az, hogy együtt vagy megyünk wellnessezni, meg hogy ilyen autónk van. Nem, hanem hogy jól éljük meg, jól érezzük magunkat. És azt lehet kevés pénzzel is megélni, a jólétet, éhes gyomorral is lehet boldognak lenni, akármennyire hiszitek, vagy nem hiszitek el, akkor is lehet, mert a szeretet az
elmullasztja, elfeledteti az éhes gyomrot. És itt ez a lényeg. Például ugye, most nem tudom, eszembe jutott a koncentrációs táborok, ott is voltak, akik képesek voltak túlélni. Vajon mitől? Pedig ott sem voltak jól lakva. A hittől, attól, hogy ő bennük sok volt a szeretet, és ez az, ami mindenen túlvisz bennünket. És itt is ezt gondolom, hogy ez a lényeg minden párkapcsolatban. Na, akkor megnézzük, hogy hogyan alakul az együttélőknek a jövője, a következő időszaka, 1-2 hét, hogyan alakul az ő kapcsolatuk, mit lehet róla tudni. Lássuk. Rájuk mosolyog a szerencse. Hát rájuk mosolyog a szerencse, legalábbis olyan értelemben, hogy ameddig ők a múltra koncentrálnak, ameddig ők a gyökereikre, a közös múltjukra koncentrálnak, és nem a harmadik személynek a jelenlétére, annak a szidalmazására. Tehát ahogy mondtam, hogyha nem a sötét oldalt szolgáljuk, hanem a teremtőtől kérünk segítséget, akkor bizony az lehetséges. Na nézzük itt a szerencsét, hogy miről szól, miben lehet itt szerencse, a sors mivel ajándékozhatja, megajándékozhatja őket azzal, hogy visszafele tudnak úgy nézni, hogy az jó legyen, és ez lehetővé teszi, hogy a nehézségeket azt hát megugorják, és akkor még a látogatásra gondolok, de itt valami nagyon, nagyon nem lesz kimondva, nagyon el lesz szeldítve. Igen, itt a házasságnak is a nehézségei, azok szerintem nagyon takargatva lesznek, és ez egyértelműen a mindennapi megéléseknek a változásához vezet, ami nem biztos, hogy pozitív lesz. De itt megint azt érzem, hogy itt nem lesz nyitott, őszinte kommunikáció, hanem sokkal inkább bár nem jött ki a hazudozás, és nem is akarok már rákérni, mert ez most egy viszonylag kellemes energia, legalább az ünnepekig hadd maradjon már meg ez a békesség látszata, ami van. Na, itt akkor megnézzük a másik kapcsolatban, hogy mit lehet ott tudni, hogyan alakul az a kapcsolódás a középső személy és a harmadik fél között, hogyan alakul az a következő 1-2 hétben. Hát itt láthatóan sok lesz a félelem, sok lesz az agyalás, és lesznek jócskán akadályok is, amelyek mondjuk megakadályozhatják azt, hogy ők még jobban, vagyis találkozzanak a keveset is, az ellenségre kérlek szépen. Ez lesz az egésznek a kulcsa, ezek a nehézségek, az akadályok, amelyek akadályozzák a kapcsolat felvételt, mondjuk így, amelyek távol tartják egymástól őket. Nézzük itt a félelmet, hogy miért van itt ez a félelem. Lehet, hogy itt az anyagi veszteségektől való félelem, illetve az is lehet, hogy azzal, hogy néhány dologra fény derül, akkor ez okozhat a kapcsolatban problémát. Ugye itt az előbb láttuk a harmadik személynek az érzéseinél, hogy ő benne vannak ilyen kétségek, és lehet, hogy azok kiderülnek, vagy
vagy úgy érzi legalábbis. Na nézzük még a betegséget. Na hát itt a bizonytalanságot a középső személynek célszerű lenne hátrahagyni azt az állandó bizonytalankodását. Célszerű lenne, hogyha erről nem veszekednének, mondjuk a harmadik személy ezt nem tenné állandóan szóvá, nem hozná szóba, hogy miért ilyen bizonytalan, meg miért ígéri meg, ha nem tudja megtartani, szóval ilyen jellegű dolgoknak a háttérbe szorítása lenne itt a cél, mert úgy látom, hogy a következő időszakban ez a kapcsolat ez sokkal több nehézséggel néz szembe, mint a másik, ahol egyfajta békés időszak mutatkozik. Itt meg pontosan, hogy talán pont azért, mert ott egy békesség van, itt lehet, hogy mindketten azt élik meg, hogy ez a kapcsolat emiatt nem tud előbbre jutni, nem haladnak előre a dolgok, föl vannak spanolva, és akkor ennek kell itt gátat szabni. Talán ez egy olyan próba a kettejük kapcsolatában, hogy akkor elkezdem okolni a másikat, vagy megértő módon állok oda, de ez csak akkor igaz, és akkor, hogyha itt a harmadik személy és a középső személy kapcsolata az olyan, amit itt láttunk. Akkor, amikor a középső személy csak kihasználja a harmadik személyt, akkor annak azt érezni kell, azt tudni kell, hogy én itt most csak pótlék vagyok, és semmi többet nem akar tőlem, akkor ez rá nem fog igaz lenni. Erre kérek mindenkit, hogy erre figyeljen, hogy ne ringassa magát ilyen lányálmokba, hogy jaj, hát itt a jóslásban azt mondták, pedig a valóság nem ezt mutatja, akkor az a valóság az igaz. Tehát itt nem fog csoda történni, akkor az a lényeg, hogy nem neki szól, aki ezt így nem így éli meg. Viszont köszönöm, hogy itt vagytok, és megnéztétek a videót, és mint javasoltam közben is, hogy nézzétek meg többször, mert sok minden van, ennyit igazából nem lehet egyszerre befogadni, tényleg nem lehet, ezért javaslom a többszöri nézést, és mindig valamelyik részt hangsúlyosan megnézni. Köszönöm, hogyha lájkoljátok, vagy bármilyen interakcióval jelzitek felém azt, hogy most ez tetszik-e, vagy nem tetszik a videó, vagy ha megírjátok kommentbe a véleményeteket, vagy a megéléseteket, és köszönöm a feliratkozásokat is mindenkinek, és mint mondtam, még vasárnap éjfélig, tehát 30-án éjfélig van a Hála 50-es féláras kedvezmény mindenre, úgyhogy éljetek vele. És amíg nem találkozunk, addig mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!